Üdvözlök mindenkit, eladó Volkswagen Touran 2006 12. havi. 7 személyes az autónk, így jelenleg nem túl nagy csomagterünk van, de ezt a két hátsó ülést bármikor lecsukhatjuk, és egy hatalmas nagy csomagterünk lesz. Pakolhatunk bele bőségesen. Idén novemberig van még rajta műszaki. Megkukoljuk a gumiait. Bőven mehetünk még ezekkel a gumikkal. Rengeteg extra kapott az autóban helyet. Például 10 hangszórós autó CD-nk van, ami gyönyörű szépen szól. ABS, parkolóradar, ASR, Digit klíma van benne. Normál állapotú az autó, nem látok rajta sérülést, karcolást. Hátsó ablakaink azok manuálisak. Bőrök jó állapotban vannak, ahogy látom, nincsenek kiszakadva. Mindjárt megnézzük előre, mit tettek nekünk. Első két ablakunk elektromos, valamint fűthető elektromos tükrök vannak benne. Fényszóró magasságállítás. Továbbá akkor itt egy légzsák, ott van még egy, és még vannak hátul függöny légzsákok és oldallégzsákok is, itt az autó CD-nk. 1.9-es PDTDI motorral szerelték ezt az autót, 6 sebességes váltóval, rendkívül keveset fogyaszt, gazdaságos autó. Mindjárt megnézzük. Szépen indul, szépen dolgozik a turbója is. Megtekinthető Budapest 1203 határút 24 alatt. Kérek mindenkit, akinek megtetszett az autó, személyesen fáradjon be, próbálja ki ezt az autót. Nagyon szép esztétikai állapotban van, várunk mindenkit sok szeretettel.